Persze! Bazd meg! Hülye vagy! Rock and roll! Bazd meg, Feri! Figyeld, oda megyünk! Hülye vagy, Keci! Ugye most nyomja! Three, two, one, go. Bazd meg! Bazd meg! Azt a kurva! Gettó! Ez ott volt a torzulás! Bazd meg! Te hülye, szóval tudom! De beteg volt nagyon! Ez! Hallod? Remeg a lábam! Ez nagyon vad! Csöve, nyomja egyet! Basz meg! Videót meg kell venni! De amúgy jó biztonságérzeted van ettől nagyon. De amikor szembefordult a földdel, a kijött felé, ilyen kicsik voltatok! Ekkorák volt! Beláttuk az egész tájat! Így reszketek! Basz meg! Lellazít, nem fölcsapnom még egyszer a kiszállás közben.